Még a vonaton voltunk úton, de már hajnalban, amikor kipillantottunk a havas tájra, akkor már tudtuk, hogy ez egy olyan Xantus cserkész program lesz, amit nagyon sokáig fogunk emlegetni. A csapattal még a túra előtti délelőttön kimentünk a Gyimesbe, elénekeltük a cserkészindulót az 1000 éves határnál. Talán mindnyájunknak új kihívás volt Erdélyben, télen, éjszaka hegyet mászni, bár rendesen megdolgoztatott minket a hegy, de sikerült 3-4 óra alatt felérnünk az egyeskő menedékházba. A táj az elvarázsolt bennünket. Bogi és Bernát szorgalmas volt, mert még a nagyhagymást is megmászták, ami 1792 méter magas. Közben a többiek a menedékházban a Sparhelten kávét próbáltak főzni, amiből végül egy langyos kávét sikerült összehozniuk. A legjobb az volt, hogy az erdélyi cserkész testvéreinkkel közösen élhettük át ezt a túrát, és új barátságokat kötöttünk. Reméljük, még sokszor fogunk visszatérni Erdélybe.